is van, hogy már csak azt hitt, hogy nekem nincsen. Arany izé, csákány, minden. Verekszünk vele. Játszunk. Középen kéne kiszedni. Mindjárt kiszedem. Ó, megvan, de nem én szedtem ki, de tudom, hogy megvan. Tudom, kis pisztolya beloptam. Beloptad. Ez borzasztó ér. Foglalunk. Engineering examining background order. Vehicle reporting. Vehicle reporting. Moving. Location confirmed. Most ugyan egy unalmas szint. Ja. A leg... Kivigyük a végéig? Megvan már szerintetek ennek a kicsinek? Vagy azt leszaljuk? Igazából nem, vigyük a 12-esig, hamarabb végzünk, lóvé meg XP meg lesz, amiért eredetileg bejöttem, azt tenni után terminálni. Oké, akkor mehetünk átni. Jó, hát akkor előbb majd belakítom. Nekem max annyi, hogy egy kávészünet. Olyan, ez nekem is kell egy kávé. És akkor nyomathatjuk. Valahonnan. Unit promoted. Minek csákányozni lehet csúszva? Rá. Csákányozni csúszva? Persze, már azért még csinálj rosszok a PvP-n is. Becsúszok, Lehet, csákányozni lehetne. 3 ember. Hát ez nem sikerült nekem. Sokat kell gyakorolni, nehezebb, mint hogyha fegyverrel lőni csúszva. El kell találni, hogy mikor kell ütni. És érdemes erősítést használni másik. Erősítő célószak. Mondjuk meg is lepültem volna már, hogy Karózé szépen változtatta volna a chat színét. Készítom. De az orgonát nagyon szeretem, és az orgonolila az szép. Nem? Nem, úgy csak az a hülye kék. Target sighted. Annyit mondod, hogy egy rózsaszint azt nem szereted. Utálom. Ez inkább én való.